Elkezdődött a 21. század. Elkészült a prototípusa a világ első műanyag gondolájának. Bár még élnek néhányan az igazi hajóépítőmesterek közül, a fröccsöntőgépek készen állnak. Üdvözlöm Önöket! Talán hihetetlen, de a világon már csak egyetlen egy ember ismeri a velencei gondolák titkait. Gilberto Penzónak hívják, és az ő segítségével sikerült egy egészen más Velencét megismernem. Mániákusan és magányosan járja a lagúnák hajótemetőit, hogy egy-egy iszapban konzerválódott fadarabból rekonstruálja Velence dicső múltjának hajóit. Megszállottan és megállás nélkül írja könyveit, mert tudja, ő az utolsó, aki megőrizheti egy 1000 éves kultúra emlékeit. Közben modelleket épít, hogy megéljen, előadásokat tart világszerte, hogy meséljen arról a csodáról, amit a lagúnák városába látogató turisták többsége soha nem fedez fel. Ő Gilberto Penzo, aki nélkül unalmasabb lenne a világ. Minőséget próbálok előállítani, hogy a turistáknak ne a műanyag gondolák maradjanak meg emlékként ebből a kultúrából. Milyen lenne, ha a hongkongi látogatók csak egy plastik kacak modellel térnének haza erről a csodálatos helyről. A velencei gondolák utolsó szakértője kiodzsai származású. A Velencétől alig 30 kilométerre lévő egykori halászfalut nem csak Goldoni darabja, de azok a különleges Bragozzo nevű hajók is híressé tették, amelyeket kizárólag az itt élő mesteremberek tudtak megépíteni. Közülük az egyik Gilberto Penzo nagypapája volt, aki valószínűleg vigasztalhatatlannak tűnt, amikor kiderült, unokája elektromérnök lesz. Nagyapám nagyapja is hajóépítő volt. Amikor az ember fiatal, sosem akarja folytatni elődjei munkáját, de 20 évesen, amikor elektromérnöknek készültem, megszólalt bennem egy hang, a nagyapám hangja, és a tradícióra figyelmeztetett. Összecsomagoltam, és a sarokba tettem az összes elektromossággal kapcsolatos irodalmat. Egy teljesen új élet kezdődött számomra. Gilberto mind az elektronikára, mind pedig első házasságára ráunt. Mivel a velencei lakásárakat nem tudja megfizetni, arra viszont nem volt hajlandó, hogy a zajos iparvárosba, Mestrébe költözzön, második feleségével és 2 szép kislányával az üvegműveseiről híres Murano szigetén egy bérház 3. emeleténél. Laguna voy voglio cantar mi sopra il gondolier e in gondola venirà
Seri muy forcolás, sigolás, o verses csakó dei bázi. Csónakjával reggelente innen viszi gyermekeit óvodába, és a Szent Mikéle temetősziget érintésével jár be velencei műhelyébe. Mit gondolnak az emberek rólad? Nem értenek meg, valami különc csodabogárnak tartanak itt Velencében. Kevesen tudják, hogy egy évvel ezelőtt egy barátja meghívására Magyarországon, a Balatonon egy vitorlásversenyen vett részt. Mit gondolnak róla a magyarok? Dr. Czoma László, a Keszthelyi Helikon kastély igazgatója, aki 300 éves könyvtárába invitálta Gilbertót. Bár én tudom, hogy nagyon elfoglalt, nagyon sok dolga van, és hát egy olasz valóban tényleg az olasz gondolákat építi elsősorban, de biztos, hogy lesz annyi ideje, hogy eljön Magyarországra. És azt, amit ezelőtt néhány évvel lédelgettünk tervet, közösen megvalósítsuk. Szirmai Gábor építőmérnök és felesége Sára asszony társaságában egy vitorláshajó fedélzetén ismerkedett a magyar tengerrel a Különc velencei. Nem hallottam, őszintén mondom, az ő munkásságáról és az ő könyveiről. Vele való találkozás után érdeklődtem és néztem meg az interneten, hogy milyen komoly dolgokkal foglalkozik, és milyen szép szenvedélye van. Nekünk egy kicsit olyan patetikus, hogy a tenger mellől jövő olasz vagy Velencéből irigykedik a Balatonra. De valószínűleg, hogy így is érezte. Kóbor János énekes Fürettől Aligáig hajózott Gilbertóval, ráadásul szinte teljes szélcsendben, amikor kiderül, ki ért igazán a vitorlázáshoz. Hát ő egy abszolút profi szakember, tehát én meg, hogy mondjam, egy olyan kocaamatőr vagyok. Nagyon szeretem a vizet, a Balatont, a vitorlázást, de hát az ő szakértelmével, meg egyáltalán hajósságához én nagyon távol vagyok. Amikor például a következő hajótörténeti munkámat viszem a kiadóba, először azt kérdezik, hogy melyik párthoz tartozom, a kommunistákhoz, Berlusconihoz, vagy esetleg a kereszténydemokratákhoz. Ez alapján akarják felmérni, hogy milyen sikerre számíthatnak. Marco Ferge Velence legnagyobb 18 evezős gondolájának, a Disdotoniának a kapitánya. Gilberto munkássága egyedülálló Velencében. Olyan kutatásokat végzett a velencei hajózás történetéről, amit ez idáig senki.